Megy. Sziasztok srácok! 980 Bence vagyok, és egy helyzetjelentés. Ez már a második. Szóval nem nagyon volt mostanában videó. Hát, ennek van több oka is. Egyrészt, szar a gépem. Másrészt, hogy egy csomó videóm hát egyszerűen nem jó, tehát így agyakad, vagy valami baja van, mindegy. Szóval, most van elkészítve videó, gameplay, úgyhogy az majd megy föl. De lesznek vlogok, meg minden szóba jöhet. Úgyhogy iratkozz fel, ha fel vagy ne iratkozz le, lájkold a videót, sziasztok!